Sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. Gondolkoztál már azon, hogy mennyi időt töltünk üléssel? Ha irodai munkát végzel, vagy órákig ülsz a számítógép előtt, az életed jelentős részét, bármennyire is fáj, egy székben töltöd. A szervezetünk viszont nem erre lett kitalálva. Az evolúció során a mozgásra, az aktivitásra lettünk tervezve, a modern életmód viszont szó szerint odaláncol minket az íróasztalhoz. Orvosi szempontból a statikus, hosszantartó ülés azért veszélyes, mert a comb és farizmok inaktivitása miatt drasztikusan lelassul a lipoprotein lipáz enzim működése, ami a zsírok és a cukor lebontásáért felelős. A rendszeres felállással viszont mozgásban tartatjuk az anyagcserét, javíthatjuk az inzulinérzékenységet és csökkenthetjük a mélyvénás trombózis, valamint a 2-es típusú diabétesz kockázatát. Emellett a porckorongokra nehezedő nyomás ülve a másfélszerese az álló helyzethez képest, így a pozícióváltás kulcsfontosságú a gerincsérv megelőzésében. De mi lenne, hogyha azt mondanám, hogy létezik egy egyszerű megoldás, ami teljesen megváltoztatja a munkanapjaidat, és amit én is előszeretettel használok minden stúdiós videó elkészítése, vagy éppen videóvágás közben. Nem kell drasztikus dolgokra gondolni, a kulcs az álló munkának a bevezetése, de nem egész nap, hanem szakaszosan. Amikor felállsz a monitor elől, az agyad azonnal több oxigénhez jut, a vérkeringésed felpörög, és a púzusod is kissé megemelkedik. Ez nem csak azt jelenti, hogy igazából több kalóriát égetsz el, és aktívan teszel a szív- és érrendszered egészségéért, hanem azt is, hogy a fókuszod, a kreativitásod, a produktivitásod látványosan megugrik. Az állva végzett munka segít megtörni a délutáni fásultságot, és energiával tölt el, amikor a legnagyobb szükséged van rá. Persze senki nem akar és nem is szabad egész nap állva dolgozni. A titok a dinamizmusban és a pozíciók váltogatásában rejlik, amiben a Texent Electric Adjustable Lifting Desk sorozat nyújt tökéletes partneri segítséget. Ennek az asztalnak az összeszerelése nagyjából fél-egy órát vesz igénybe, függően attól, hogy használunk elektromos csavarhúzót, mert azért sok helyen rögzíteni kell akár az asztallapot, akár a lábakat, de a leírás nagyon észszerű és nagyon egyszerű, könnyen végigvisz minket abban a folyamatban, ahogy összeszereljük az asztalt. Van egy-kettő hely, ahol vakargatjuk a fejünket, de összességében azért nagyon jónak mondható a leírás. Egyébként ezek a 72 és 117 cm között elektromosan állítható magasságú és általában 60 kg terhelhetőségű íróasztalok pontosan azért születtek, hogy egyetlen gombnyomással átalakítsák a munkakörnyezetet, anélkül, hogy meg kellene szakítanod magát a munkafolyamatot. Egyébként van egy ilyen kis kezelőpanel itt a jobb oldalán ennek az asztalnak, és itt nem csak azt láthatjuk, hogy milyen magasságban van az asztal egy külön kis kijelzővel, hanem el is tudjuk menteni az adott magasságot üléshez, vagy éppen álló munkavégzéshez. A Texent asztalok egyébként rendkívül finom és halk motoros emelőszerkezettel vannak felszerelve, ami zökkenőmentesen mozgatja a munkalapot a kívánt magasságba. Ez azért kulcsfontosságú, mert hogyha az átállás egyébként nehéz lenne, és le kellene pakolni mindig a monitort, vagy a kávét, esetleg a papírokat, akkor soha nem használnád. Itt viszont a stabil, rázkódásmentes mechanizmusnak köszönhetően minden a helyén marad, miközben egyébként az asztal másodpercek alatt felveszi az ideális álló pozíciót. Lehetne egyébként egy fokkal magasabb nekem, én 185 cm magas vagyok, de összességében így is teljesen korrekt, főleg az a pozíció, amit ilyenkor felvesz a testem. A választás ráadásul teljesen a te egyéni igényeidre és a szobád méretére van bízva, hiszen a Texent 3 különböző méretben is kínálja ezeket a prémium asztalokat. Ha kisebb a helyed, akkor a kompakt PEL 1260-as modell a maga 120x60 cm-es lapjával tökéletesen elfér a kisebb otthoni irodákban is. Ha ennél egy kicsit többre vágysz, akkor a PEL 1460-as változat 140x60 cm-es felülete biztosít megfelelő munkakörnyezetet, és a legnagyobb PEL 1675R modell hatalmas 160x75 cm-es munkatérrel büszkélkedhet, ami már a komolyabb, több monitoros setupokhoz, vagy éppen a gamer állomásokhoz is bőségesen elegendő. A design terén sem kell azért kompromisszumot kötni, hiszen a Texennél a funkcionalitás az esztetikummal párosul. Az asztalok elérhetőek letisztult modern, fekete és fehér színekben, de hogyha a természetesebb meleg hangulatot kedveled, mint amilyen ez a tesztasztal is, akkor igazából a gyönyörű wood, azaz famintás kivitelt is lehet választani. Egy kritikát azért megfogalmaznék, a két lap erezete nem
passzol tökéletesen egymáshoz, ami nem zavaró, de mondjuk ez lehetne még szebb, abból a szempontból, hogy még minőségibbnek hasson az asztal, egyébként anyaghasználatot tekintve nincs gond ezzel. A praktikusság is szempont volt a tervezéskor, a fejhallgató tartó, a pohártartó, a kábellevezető rések és a csipeszek és a csomag és az asztal részét képezik, hogy mindennek meglegyen a maga helye, és a nyaki csigójáink is a helyükre kerüljenek remélhetőleg. A Texan asztalok masszív, nehéz vászszerkezettel rendelkeznek, amelyek kiváló stabilitást biztosítanak még a legmagasabb pozícióban is. Nem kell attól tartani tehát, hogy gépelés közben billegni fog a monitor, vagy esetleg zavarni fog, hogyha innál egy kávét. A terhelhetőség átlagosan tehát 60 kg, a megbízhatóságot és a prémium összeszerelési minőséget pedig mi sem bizonyítja jobban, mint hogy a gyártó által vállalt 5 év kiemelkedő garanciát kell itt megemlíteni, ami hosszú távú gondtalan használatot biztosít majd számodra. Ha szeretnéd elkezdeni a bevált módszer a következő. Igazából kezd napi 2-szer 15-20 perc állással, majd fokozatosan emeld az adagot. Ideális esetben érdemes óránként 15-20 percre felállni. Meg fogod látni, hogy már az első napokban sokkal frissebbnek, koncentráltabbnak fogod érezni magadat, de a délutáni ebéd utáni holdpontok, amikor mondjuk a legszívesebben csak aludnál egyet, szinte teljesen, vagy legalábbis nagyon eltűnnek. A kis változtatás a rutinodban óriási befektetés az egészségedbe és a hosszú távú jól létedbe. Hogy az állómunka még kényelmesebb és egészségesebb legyen, érdemes egyébként kiegészíteni a setupot egy ergonomikus, párnázott állószőnyeggel, ugye anti-fatigue mat néven találjuk angolul, ami elnyeli a sarkakra nehezedő nyomást és mikromozaik mozgásokra készíti a vádlit, a pihenőidőkre a görgős vagy éppen egyensúlyozó ülőlabdával, az asztal alá helyezhető kompakt irodai sétapaddal, tehát walking paddel, vagy éppen egy aktív ülés biztosító félig álló támasztékba ruházhatsz még be, ami tehermentesíti a lábakat anélkül, hogy visszaültetne a klasszikus görnyed pozícióba. Összességében tehát az állítható magasságú asztal nem egy múló trend, hanem egy modern, egészségtudatos munkavégzés alapköve. A Texan Electric Adjustable Lifting Desk pedig mérettől függően 57 és 70 ezer forint között vásárolható meg a texan.hu webshopból, de az asztal 3000 kuponkóddal további 3000 forint kedvezményt kapsz. Ezek nagyon versenyképes árak, hiszen a Jysk, az IKEA, az XXX Lutz, a Liftor és a Műmax is drágábban kínál hasonló megoldásokat. Na egyébként te állva vagy ülve dolgozol? Írd meg kommentben, az algoritmus miatt pedig nyomj egy lájkot, és kövess a különböző közösségi oldalakon is. Szép napot kívánok mindenkinek! Sziasztok!